Mama, I made it to Forbes. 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 Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ismét itt sok-sok szeretettel. És ahogy láthattátok, írtam, mivel mindig lejön, pont az miatt, hogyha esetleg valaki később jönne, hogy lássa, tudja, hogy most mi lesz. Ismét kicsit viccelzünk, már szerintem a világ legnagyobb részét bejártuk, szóval már szerintem sok nincs vissza, meg a legtöbb mellékküldetésből sincs mások vissza, szóval ez lesz ma. Megvettem tegnap a YouTuber Live 2-t, ami gondolom mindenki tudja, hogy végülis tavaly októberben jelent meg az a játék, és végülis nevében is benne van, hogy YouTuber, vagyis YouTubereknek kell lennünk, videókat kell készítenünk, riportereket, mindig népszerűbbnek kell lennünk, majd a héten valamikor megnézzük azt a játékot. Én néztem tavaly mindjárt pillanat, novemberben néztem Avittól is, meg Danától is, nekem megtetszett, illetve a gázstáción szimulátort, tudjátok, a benzinkutas, amivel nem is tudom mikor játszottunk, vagyis én játszottam, tényleg néztétek. Hát tavaly valamikor, maradjunk ebben, azt hiszem az is ősszel volt, de már nem vagyok benne biztos. Ugye mondtam nektek, hogy majd fogunk még bele játszani, mivel még nagyon sok minden van benne, és most néztem a Steamben, hogy jött egy update hozzá, és már van autómosó is a játékban. Szóval most streamen kívül néha-néha majd játszok vele, és majd utána megnézzük a dolgokat még egyszer. Illetve meg a többi játékkal is játszunk, mert még mindig van nagyon sok játék, amit még meg se néztünk. Szóval ugye főleg, ahogy látjátok, lehet látni a névjegyemen, ott is van, hogy mivel kevés a szabadidőm, ezért főleg játékokba csak belenézünk. De szó szerint, mert streamen kívül sincsen sok időm. Ugye, hogyha nem játszok így élőbe, úgy sincs sok időm. Az meg akkor nem viszi el, hogy csinálom a 2 szervert. Ugye, meg ott is napi szinten aktív vagyok és játszok. Na szóval egy pár perc, fiúk, lányok, és kezdünk. Na, megjött az update a streamer géphez, ami most jelenleg nem streamer gép, mert ugye mondtam nektek már tavaly is, hogy többnyire nem is használom, mert nincs értelme. Egy gép is elviszi ugyanazt, olyan nagy játék igazából nincsen. Szóval pillanat. Csatol, igen, itt van, megy a stream. Szuper, 5 perc megy.
5 percig pofázok. Szóval, a héten délelőttös vagyok, hajnalba kell kelni 4-kor, de legalább így van délután időm. Így valószínű, hogy megnézzünk pár új játékot, meg folytatjuk az eddigieket. Aztán majd előbb-utóbb. Meg idén, ahogy néztem a játéklistát, úgy értem, hogy mik fognak kijönni, el leszünk havazva, az biztos, mert elég sok játék tetszik nekem. Szóval, meg majd el kell fussak valamikor a csöngetnek, mert jön cuccom! Szokás szerint tudjátok. Na, egy pár perc is kezdem, fiúk, lányok. Amint megtalálom, hogy hol a Witcher, megvan. Zsups! Sziasztok! I see you gather before me. Hungry, terrified, clutching your babes. Van hang, az a lényeg. Emperor Emir has marched his legions into our Nah. lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the precipice. Your kings have failed you, so now you turn to the gods. And yet you do not plead. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead you wail, why have the gods forsaken us? We must look into the trials we failed long ago. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction, the trolls, the corpse eaters, the werewolves, did we raise our swords against them? Or have we laid this burden on others? On so-called witches. Stray children taught the ways of foul sorcery, their bodies mutated through blasphemous ritual. Sent to fight monsters, though they could not distinguish good from evil. The flicker of humanity, long extinguished within them. Yes, their numbers have dwindled through the years. But a few still roam our lands, offering their bloody work for coin. To this day they shame us with their very existence. The North bleeds, flogged by war. The battles are the gods' whip, chastisement for our sins. And let us not forget the terrors, the scourges from beyond our world. The wild hunt rides the sky with every full moon. The dark raiders abduct our children into lands unknown. Some say they herald a second conjunction. Can we chart a course back into the light? Will we find the strength to banish the mages from our kingdoms? Unite around the warmth of the eternal fire. Nigh is the time of the sword and axe. None will fight this war in our stead. Nigh is the time of madness and disdain. Na igen. Tudjátok, mindig, nem mindig, néha ezt szoktam mondani, hogy ha használom ezt a másik gépet, mint streamergép, akkor is nézem, ha nem, akkor is nézem, hogy legalábbis az elején, hogy lássam azt, hogy akadozik, vagy valami, értitek? Csak itt a hang nincs benyomva, ezzel szoktam a telefonon.
nekem egyszerűbb. Na nézzük. Most már lassan egy hete nem játszottam a játékkal, fiúkáim, szóval kicsit képbe kell vágódjak, hogy mit, hogyan. De szerintem is így meg lesz. Furcsa, hogy megboltválkozva. 2 hónap után gondolom láttátok, hogy jó 5 centi szakállam majdnem volt. De nem tudom, hogy a kamerán az mennyire jött vissza. Ja, szóval. Itt hagytuk abba, hogy kérdezd a druidát. Nem tudom én, hogy mitől, vagy miért, vagy hogy van, vagy mi van. Küldetések, kérdezd a druidát. Jaj, alkímia, ezt mondtam nektek, hogy ja, az Geralt, hogy mindent megagad, hogy az alkímiátról tanuljon, persze. Pont ő az. Oké. Hogy kardomat se tudom itt elővenni azért, mert ha jól emlékszem, na pillanat. Hol a tökönbe vagyok, már nem azért. Jó, nem mondod. Igen, ezek a izék. És a Q a... Igen. Ups, nem ezt akartam. Ja, oké, Q. Na itt már elő tudom venni. 1-es, 2-es. Csak azt nem tudom most jelenleg, hogy melyik kard, de azt hiszem az 1-es. Na pillanat, meg kell nézem, hogy most melyik kard. Lehet, hogy pont a másik felé kellett volna menni. Acél és ezüst. Az ezüstben van egy ezt jól megmondtam, egy kőz fejlesztés, szóval az a világítós. Oké, a 2-es az ezüst. Kérdezd nagyapót. Nagyapó az meg szerintem földői... Ő az? Yes? What do you seek? Mi, beszélt valakivel? Kind old geezer I just saw you talking to. Who was he? One of our circle? Gremist? An exceptional alchemist? But a stubborn mean ass. Well, been around sorceress is my share. Long enough to know that with great enlightenment comes even greater arrogance. But sorceresses welcome apprentices, am I right? Not Gremist. So many formulae in that head. So many methods of ingesting and absorbing lethal toxins. But he'd rather take them to the grave than share. Miért? Why is he averse to having an apprentice? How should I know? Perhaps because he's a stubborn mean ass. Ebből sokat nem tudtunk meg azon kívül, hogy egy csökönyös vénba. Gondolom ott lesz a házikója. Te vagy ez a csökönyös vénba? Want to talk to you. But I do not wish to speak. Leave. You distress me. Most küldte! I want you to share your knowledge. Teach me alchemy. You? My apprentice? That's rich. While you're at it, why did you ask Uderic if he'll share Spickerog with you? I'm serious. That's so. Don't make me laugh. I've devoted my life to alchemy. Son, literally. Spent countless days and nights with nothing but alembics, choking on fumes, scorching my skin with acids. If you think I'll simply betray to you what I learned through years of sacrifice and toil, then you're mistaken. Deeply.
impatience you somehow? Oh, gods. You're as bothersome as a gadfly before a storm. Ez milyen? The way I'm preparing to perform a rather tricky ritual. So I could use some help. Even yours. I require 3 favors. Do them for me, Hát kíváncsi? and I shall accept you as my apprentice. Egy dögös csaj? Well, well, there's a way after all. Get off your high horse and listen. First, you must bring me a pimpernel from the Fix them, Ed. Muskogan forest. Second, I need a bottle of spirit from the old distillery on Hale Hill. Finally, convince Fridtjof to help me perform the rite. He's a druid like I am. You'll find him near Blandara. I believe he's there on a matter of some import. So, what will it be? Tixen! Minek neked Tixen? Haladjuk, megteszem, de... This Fridtjof, who is he? A Vadermaker, huh? You don't know the word, do you? And I pledge to make you my apprentice. A Vadermaker is a druid who can manipulate the weather, stop a storm, cause hail, make lightning turn your enemy to ash. I advise to address him with the utmost respect, if you value your life. De ezt nem mondta, nem? Hogy mi, csak a nevét mondta. Ezért kérdeztük meg. Spirit. Why do you need that? As you must know, potential apprentice, alcohol is the base for all potions. Superior alcohol means a higher quality potion. This spirit has no equal. Its strength, its flavor. Unfortunately, the distillery atop Hale Hill has fallen into disrepair. We've lacked a source ever since. But you'll manage somehow, won't you? You're so confident. Milyen neked Tixen? Pimpernel. Far as I know, it's got no use in alchemy apart from... Would you teach your grandmother to suck eggs? It's not any pimpernel, but the one that grows in the Muskogan forest. And if the rumors are true, a creature jealously guards all the herbs growing there. Forest creature jealously guarding some secrets? Sounds familiar. Mi lesz az? All right, I'll do it. But this ritual you want to perform, what's that about? If you wish to be my apprentice, you must stop asking questions. I decide what to tell you and when to do it. Now go, chop chop, before I change my mind. Csop, csop! Vagy... Jézusom! Jézusom, hova kell menni? Hú, vezzej! Ez mi a tököm? Alkímia haladóknak, ott van 1, ott van 2, hú, vezzej! Egyik sincs itt a szomszédban. Csop, csop. Mennyi az idő? Na várja. Aludjunk reggelig. Nem kívánok ilyen menni. Meditáljunk. 5-ig. Úgy. Faszom, az menjen a ilyen. Na nézzük. Jépaci! Bocsi.
Nem tudsz lemenni? Az ott mi volt? Vagy mi az ott? Azt látjátok ti is? Ott valami nagy dög. Dődek jó helyen laknak, bazd meg. Érzékét segítségével pillanat épp olvasni kívánom, hogy mi a tökön van, majd lesz. Kicsi érzékét segítségével keres pimpelennelt az erdőben. Az mi a faszom? Most nekem föl vagy le kéne menjek? A black goose with a red breast. Oh dear, that bodes ill. It makes a black goose no lie in the Itt van. Jézusom, hát milyen mi a faszomba kell mennie? Mi ez a pokol? Nem tudok. Hú, bazd meg. Mi az? Jaj, nem állj, ilyen... A faszomba. Itt nem egy volt. Menjünk gyalog. Szóval, Witcher érzékem segítségével találjak... Mi volt ez a... Hát ez biztos, hogy nem az. Pollen on the leaves still. Someone picked the bloom recently. Another seeker of Pimpernel. Another? Gremist has sent countless young druids into the forest. They emerge drained, with a blank stare, and with no flower. And they never speak of what happened. I've asked Gremist to stop the folly. He looked at me and laughed. But the fun's over. One of our novices, Ramond, has failed to return. I've come to find him, alive or dead. Listen, you're looking for a druid, I'm looking for a flower. Let's go in together. Why not? I could use the help of a tracker. Lead the way. Flower. No petals. Hoof prints, but a biped's. Ez nem jó pillanat, nem jó feladat. Flower. No petals. Jó volt ez. Húha! Gyerek! Jaj!
Ez most hol megy? Szóval hol megy ez a dújda? Nem az meg. Nekünk... Itt kell körbenézzünk. Kutakodnunk. There were flowers here as well, but they've been picked. Every last one. Footprints. Some fresh, others faded. All leading in the same direction. Fölfelé. Oh, no. Oh, stop, please. Haha. Oh, this is great. No, stop. Please. Stop it, that tickles. Oh, two can play this game, you horny goat woman. Unhand him, hellish creature. Raymond, step away from her. Ah, calm down. I've not been harmed. I came here. You don't know what you're saying. She's cast a spell on you. Nonsense. I need no spell. These boys come here themselves. In fact, I must use magic to drive them away, make them go home. Only Raymond was nice, so I let him stay. I see through your lies. Your wretched charm won't work on me. I shall kill you here and now, monster. I don't see any reason to kill her. She's a monster, sure, but a sentient one, and basically harmless. No such thing. Just as there's no dry water, no cold fire. But if you'll not help, very well. I shall tend to her myself. I'd advise against it. I will return, with one who does not carry a sword for show. Why did you take my side? I'm afraid you'll be sorely disappointed. I don't generally couple with witches, especially not out of gratitude. Volt egy küldetés, ahol az ő fajtája volt. Emlékeztek, a városban, Novigradban volt, aki ugyanilyen, már nem tudom mi a neve. Na, Tell értitek. me why not. Is it the scars? I detest when a man smells of blood. You witches always reek of it. Fiend blood, trot blood, and these are my brethren. You're right. But unlike fiends and chorts, you... Have ample breasts and a pretty face. I know. Their lack of these attributes, is that what makes them easy to kill? It's a bit more complicated than that. But never mind. No means no, I get it. Can't think of another way you can repay me. I'm looking for Pimpernel. You know this forest. Maybe you could help me. I shall take you myself. And you, Raymond, go pick some more violets. Just the indigo ones this time. Indigo? You mean blue? No, indigo is indigo. Maradjunk a lilába. Why you need all Na, these igen, flowers? Succubus. Nosy, aren't you? Succubus. Wait and see. Emlékeztek, hogy játszottunk a Succubus nevű játékkal? Most jutott eszembe. Köld a Succubus barlangjába. Nem jó a küldetés, vazzeg. Szerintem megint nem jó, felmentem a küldetések felé. Hoppá. Még viszonylag az elején volt ilyen feladat küldetés. Pretty, don't you think?
Bellflowers, Bocs, mindjárt jövök, mindjárt jövök. Perhaps pimpernels. I must pick some edelweiss. Hello. Ich komm mir gleich, danke. Ich komm mir gleich, danke. Csups! Na, megjöttem, fiúk, lányok. Ekkora csomagba hozták ezt. Mutatom nektek. Szemcsepp. Mert ki van száradva a szemem is, kicsit ég. Mindjárt jövök, pill. Ennél túl sok mindenről nem maradtam le. Hogy mit mondott Csajci. Sosem vettem szemcseppet, meg ilyen sprayt se, ez spray, fiúk, lányok. De már egy hete ki van száradva a szemem. Ég, röviden tömören. Tél miatt, ugye. Kezem is folyamatosan ki van száradva, azt is krémezem minden este. De gondolom nem csak én vagyok így vele, mert most már a szemem is ki van száradva. Kifújja a szél, hideg van, iszonyat. Meg elég sokat a gép előtt, ugye, szóval. Ígyunk egyet. Tehát. Áj, bazd meg, vajon mit mondott? Mire maradtam le? Itt vagyok, szukubusz. Now, shoo! I'll wait someone. Úgyhogy most vár valaki.
Ez az. Hey! Tapasztalati pont 4. Semmi? Jó van. Köszi mindent. Ez milyen tököm? Van szőle. Ez jó. Oké, na szóval. Ott a van világ végén. És ide kéne átmennünk, akkor én azt mondom. Az elhagyott pálinka főzőbe kéne menni, én azt mondom. Hát úgyis visszafelé kéne mennünk. Ez ki a tököm? Ja, ez még mindig a követ. Itt föl a hegyen? A Witcher GPS még mindig jól működik. Megyek! Mindent meg lehet oldani. Jí, paci, jí! Keszek, Szeged, Kőszeg! Húha. Jó van, szerintem jó van. Szerintem jó van, eddig jutottunk. Pillanat. Jó. Jaj, ne baszd ki velem, itt is lesz valami vagy valaki. Mi a faszom ez meg, Nazgul? Majdnem. Mi a faszom ez? Hát még kicsit mozgott, láttátok? Szóval valami esetleg. Amit hallottam. Szeszfőzde. Ez a ballan? Ez mi? Jó, gyors utazás. De jó. Szerintem a barlangban lesz még egy pár dolog. Így mi? És bazd meg, eltelt 40 perc. A faszomat az óriásba beengedte a gecibe. Quickslopsba. Hú, hogy bazd meg. Gyere ide. Ezt beszéljük meg. Semmi támadás. Dögölj meg, köcsög. Cyclops won't bother me anymore. Can look around peacefully now. Hát ott már biztos, hogy nem basszus. Ennyi pia meg kaja. Na, ez mi itt? Semmi. Ó, mi volt az? Aha. Ebben semmit nem látok. Bocsi.
Találtunk egy kis penészt. Az is fontos. Distilling recipes. Parchment's a little faded, but legible. Gyémántpor. Oké. Találj pépet. Mi van? Ilyen pépet, vagy mit találj? Mi ez a hang? Találj pépet. Milyen pépet találjak hozzá? Vagy hol? Ups. Ah. Ups, mindjárt esek. Got lucky. Bit of mash left. Melyiként? Ezt főzd! Ezek. Here's where the mash goes. Probably. Done. Now to boil the mash. Ought to be enough. Time to cool it down. Bizonk. És most használom a gépet? Mi a faszom ez a hang? Mintha valakit nagyon ütné, vágna a dolgokat. Használd a gépet. Hogy használjam a gépet, mi hozzák? Mi a picsa ez? Well, turns out I'm quite the distiller. What's this? Hey! Jó volt. Bazd meg.
Találtunk megint valami hacukát. Sőt, nem is egyet, bazd meg. Ez egy gazdag bicsel basszus, elment már nyugdíjba. Oké, és akkor most el kell jönnünk ide. Ó, bazd meg, hogy itt még nem is voltunk. Gyere, Szeged! Killing that vermin. Juppi! Azok vadlovak? Őző batyus, hogy vagy? Száguldás! That's it, Roach. Menjünk lehén. Thanks, one thing. But what about the black ones in Undvik? Mi ez a mega kutya? Kutya. Hát az meg akkor, mint a ló. Respect, Witcher. Legalább itt Skellingén nem azt mondják, hogy a dagai meg Witcher meg hasonló. Once I begin, Ez? you must all enter your... You Fritjof? That's right. And what do they call you, Witcher? Me? Drifter, stranger, mutant. Sometimes even by my name. Pont ezt mondtam, bazd meg. Geralt of Rivia. A man with a sense of humor. I like that. Well, what can I do for you, Geralt of Rivia? Gremist wanted me to summon you. Need you to help him perform a ritual. A ritual? Will this one stop him from being a mean old goat? I would go see him for old time's sake, but I've more important matters on my mind. Look about you. The ground. See how dry it is. It's not rained for weeks. The grass in pastures is withered. Sheep are starving. Segíteni kell I neki. must bring rain, but fear that... Wait just a moment. Perhaps you could help me. How? I'm a man of many talents, but manipulating the weather is not one of them. I have in mind a different skill, involving your sword. You see, Mother Nature dislikes it when you take something from her by force. She will defend herself. So fiercely, in fact, that I could use a defender myself. What do you say? Sure, I'll help. Provided you go see Gremist afterwards. Agreed. Now follow me. Time for a little storm. Animal sacrifice? Should we burn folk at the stake as they do on the continent? Better a sacrifice of goats and sheep, I think. Na, kíváncsi leszek. Mi a fasz lesz? Ilyen valami dög, mi? Nem mutatták, de feláldoztak. It's starting. Megkezdődik. Ó! Kutyi! Jó, már szállnak fel. Blotter Himmel, Blotter Moiler, Blacker of Blixtar! Gyertek ide. Kő! Nem, izék. Végeztünk? Nem mi? Kurva anyátokat, hogy láthatatlanok vagytok.
not managed a storm that fine for ages. Did you see the drops? The size of eggs. A little busy tending to the foglets. They weren't small either. Ah, yes. Unfortunately, they always emerge. But perhaps that's for the best. Will you go see Grimace now? With pleasure. After a storm of those proportions, I shall gladly have it to help him with his ritual. Till then. Ez, hogy visszat addig is. Hát menjünk! Mennyi vízes palackon majd? Bazzeg. Akkor most meg vissza kell menni hozzá. Pillanat, hol vannak ezek a dögök? Dungeon, suti fű. Itt van valami utazó a faszomba. Nincs utazó... Feldejtetlen helyiség. Hol? Jó, felmegyek? Itt van valami feldejtetlen helyiség. Jó, felmegyek. Özött kincs. Hol? Mi? Ki? Ez egy havasi nyúl. Ó! Nem ezt akartam. Csókolom, csókolom, van itt valaki? Ó, bazd meg. Ezeket viszont gyűlölöm. Ez van az özött kincs. Hozzám! Hogy mi az idő, fiúk, lányok? Na, eltévedt a lovam. Itt vagyok! Ne basz ki. Ha a ló nem megy Mohamedhez, akkor Mohamed megy a lóhoz. Jól mondtam, mi? Na most hogy jöttök el? Come on now. Most hogy a faszba? Tovább egyenesen. A falun át. És itt is van útjelző. Hát kicsit beakadtunk. De elméletileg... Van egy hirdető tábla, megnézzük, hát van valami feladat. Leszedek mindent. Jó, ezek szerint nem volt semmi feladat. Menj be, bazd meg, szakad az első. Nincsenek dolga van, bocsássatok meg. Kíváncsi leszek, hogy mi lesz ez a... mit tanulunk tőle. Kéne egyet menteni, mert már nem tudom, mikor volt utoljára mentés. Valószínű, hogy lassan egy jó állja. Oké.
Itt vagyok, Did Vinci. everything you asked. Phenomenal, my boy. So, Fritjof, shall we begin? The sooner the better. We've a long night ahead of us. The ritual is only for members of the inner circle. Thus, my dear apprentice, you must wait outside. Under no circumstances must you enter. We shall begin your tutelage come morn. As you wish, master. We'll make someone out of you yet, Witcher. Now off with you. Shoot. Ugye azt mondta már alapból, hogy ne kérdezősködjünk. Most akkor miért kérdezősködjek? Semmilyen körülmények közt nem mehetünk be. Most nem azért, de akkor én meditálok. Holnap hajnalig? Mit csináljak? De szerintem csak inni fognak. A hónap van. Nincs olyan pontosabb izé, hogy meddig hónapig? Már nem azért. Küldetések. Várj holnapig. Meddig holnapig? Ha hónap van. Hát... Szerintem csak bebasznak, meg beszélgetnek. Hogy bazd meg. Meddig holnapig? Akkor várunk még egy napot, bazzeg. Nem tudok jobbat. Nesze bazd meg 6-ig. We must have another. That's good stuff. Aye, as the base from Morsgordon and Spirit from Hale Hell. Good times, Fritjof. Good times. Finally, Mit mondtam? Be fognak baszni. Bebasztak. potions and transmutations. Guess the ritual's not over yet. Gerd, I thought I told you to stay outside. Only dreads of the inner circle. Smirkle, Smirkle. Let the boy have some fun. He's earned it. Fine. Pour yourselves on. Gerd, let the lessons begin. Ooh. Ne basszuk Hard el. and study hard. I like the idea. Yeah. I call it stimulation and assimilation. First you stimulate, and then you assimilate. Shut down. Let's start with ingesting toxins. Best approach, practice makes perfect. I've practiced a lot already. Good thing. I'll make learning my secret method easier. Look, you take the potion like this, and gulp. Who said old age is a burden? Be vagyunk baszva?
Turistak, bazd meg. What do you want now? I taught you all I know. Got anything to sell? I do, but it's expensive. Én eladni kívánok. Tisztító főzet, visszaadja az összes képesség. Wow! Sok pénze nincs igazából. Ilyeneket nem vesz, igaz? És páncél. Ilyen 2%-os, tudjátok kinek kell. Vagy más is. Ha nincs is pénzem ezek. Jézusom, itt tele vagyunk, wow! Mindjárt nem lesz pénze. Hát, köszi. See ya. I'd prefer goodbye. Ezzel szerintem nem akar velünk többet találkozni. Ez nem tudtam, ezt meg ugye addig nem lehet megcsinálni. Zonya falkas bőrben, Zonya nem izgat. Ez játék, komoly tétek, ez is játék. Ez is játék, bazd meg, mindenhol játék. Vadon szír, beszél. 22-es lápi dolog. Jaj, emlékeztek, hogy vissza kell térjünk, hogy megkapjuk a fizetségünket. De pillanat. Itt van most scaling game. Akkor ezt előbb még csináljuk meg. Hol a tökönben van a izé? Utazó. Tábla. Vagy kő. Bármi lehet. Nekünk... Mit csinálod, Keszeg? Kicsit elhagyta kapacit. Jó napot, jó napot. Azok hol futnak, vagy miért futnak, vagy értitek? Na itt van egy kovács. Jó napot, jó napot. From barrel hoops to blades, I've got it all. But I'm guessing you're more interested in blades. Show me what you got then. Ezt legyen szíves megvenni, tisztelt kovácsom. Faszom. Ezt találtuk most, ha jól emlékszem. Ez egy kicsivel jobb ezüstkard, basszus. Ezüstkard. 1300, 1380, 74.
picivel jobbak ezek a fegyverek, nem sokkal, de egy picivel. De én úgy vagyok el, hogy szerintem olyan jó fegyverünk vannak, hogy kibaszottul nincs szükség ahhoz, hogy most jelenleg újat vegyünk. Javíts meg mindent, és akkor meg is tudtuk a dolgokat. So long. Fair winds and following seas. Hogy elővette a szabja? Olyan jó, hogy Must be the one the Jarl summoned. Add a spawnot. Na nézzük. We've offended him, Sven. The woodland spirit seeks revenge. This here is him saying we've strayed from the old paths. Offended him? The monster's killed 5 already. He doesn't give a rat's arse about paths or tracks or me or you. He's a ploughing beast from the ploughing forest. Split his ribcage. A strong one, this spirit of yours. That's so. And who might you be? Geralt. I'm a witcher. A killer for hire. What do you seek here? Saw your notice. What notice? This village is home to decent folk only. You won't find any work here. Sure about that? Beast that did this? It's aggressive and incredibly strong. I can help you for a price. I like this man. Ply your trade, Witcher. I believe we will agree terms. Who or what is this woodland spirit? Tell you what, it's not any of your concern. It's a common beast. Murders any man who ventures into its territory. Exhaustive as descriptions go. What does this spirit look like? Anyone seen it for themselves? No man alive has. Great. Really helpful, all of you. Birds pecked apart his entrails. And here, tooth marks. A large dog, a wolf maybe. This the way it always kills? Only cowards. True warriors. Men with the hearts of predators. The spirit grants them an honorable death. Ez mit jelent? You said the creature wants revenge. Why? For what? Our forefathers hunted with spear and knife. This pleased the woodland spirit. He let us live in peace. We never knew hunger. He killed back then too. He's always killed. How many lads died trying to become hunters? Now, since our hunters died in the war, the beast turned even more bloodthirsty. We are uncreate. What others buy with gold, we buy with our lifeblood. We are slaves to fear, spread by blind fools like you. These woods are ours. High time we put an end to this beast. I've heard enough. You've got a monster problem, that's clear. Just not sure you want it solved. Oh, we do. Come see me. We'll figure us a fair price for the beast's head. Our little talk while I looked over the corpse? Not nearly enough. Need to look around, figure out what I'm up against. Be not rash, killer. It's not too late to bring back the old ways. I'll decide what to do. But start collecting coin, just in case. És érdekes, én is ilyen vizsgálni. Still washing the blood off the floor. Respect, Witcher. Na, kíváncsi leszek. Pillanat, kapcsolok lámpát, mert kell sötéteni. Aztán lehet, hogy ezt megcsináljuk, aztán jó. Áj, bazd meg, ezt is elkönyvünk. Something I've always wondered. What do you witchers do once there are no basilisks, leshens, or giants around? Eh? Respect, Witcher. Can you swing an axe?
bad vapors on the continent. Something I've always wondered. What do you witchers do once Nézzük there are no ezt a felvonalat. basilisks, leshens, or giants Jaj, around? fiúk, lányok. Respect, witcher. Földök, bazd meg, amíg elmentem. Na. Hú, bazd meg. Witcher érzékeit segítségével. Mi a faszom lesz az is? Got a trail to follow. Wonder where it leads. Ezt más is hallotta? Thin and deep cuts. Got him like a razor. Mi ez, farkas ember? Nem szarok. Oké. Csak itt mindenhol van valami. És most mit csinál? Itt a nyom vége. Smashed bones. That takes strength. No point in trying to parry its blows. Bocsi. Show me what you got. Vizsgálnám, ha... Sharpened its claws, or just marked off its territory. A Leshen. Male. Very old. Damn it. Probably marked one of the villagers. Micsodát olvassak? Faszom. Én úgy elolvasok mindent hozzá. Megvan?
Tudj még többet az erdő szellemén, a bestáriumot olvasta. Vissza? Nem. És az hol faszban? Ó, ez a bestályom. Jó, de mi kéne? Tűzelementál? Biztos, hogy nem az. Erdei szellem? Ez az? Ez mi? Igniel. Melyik az igni? Ja, tűz. Akkor ez valami fadög lesz, igaz? Hányas szintű ez a küldetés, vazzeg? 22-es. Jó, 35-ös vagyok, szóval csak legyőzzük. Didn't have many friends, did he? Folk aren't willing to look at this kind of death today. But in the past, I remember, I was just a lad. Lugos Hairlip led a raid on our village. Found nothing but silence and fog. I could barely make out my pa and my uncles lying in wait behind the trees. I remember how they hunted down one warrior after another. And once they surrounded Hairlip himself, well, I believe he'd rather have faced the woodland spirit. Your spirit is a very old Leshen. He's dangerous, but I should be able to deal with him. Rid us of him. Yet he's what made us invincible. Turned us into great warriors. Back by the tree, you said you know another way to stop the Leshen. We must return to the old path. Restore the old ways. Roam the woods with knife and spear. Fight on even terms and prove our valor. That would please him. Our ancestors placed the Covenant Stone in the woods, laid sacrifices of prized game on it, and thus made a pact. Do as they did. Go south along the brook, submit to the trial by burning a sacrifice of wolves' hearts on the sacred spot. There's no guarantee your method will work, and the risks are great. Probably easier to just kill the Leshen. If the spirit dies, all game will leave the woods. Our men will lose their strength, and our women will be rendered barren. It will be the end of us all. That was our covenant. Still better than certain death. You're not from here. You don't understand. Death is nothing to us. Pride is everything. Gotta give this some thought. So long. Kivel kell még beszélni? Go for some hooch. Watch it. Egy pillanat. Maybe for you. Maybe for another. Maybe later. Na, menj az útba. Went to
look at the tracks in the woods. Spirit sure knows how to make an impression on intruders. Told you, he likes killing. Almost certain we're dealing with an old Leshen. An ordinary beast then, just as I said. Not so ordinary. Monster like that's a serious threat to the village. And to me, if you decide to hire me. Oh, don't you fret. We'll have the gold. Just one small problem. The Leshen's marked one of you. As long as that individual lives near its domain, the beast can't be killed. Not completely. Sooner or later, it'll be reborn. Must be one of the elders. Harold, I'm sure of it. You heard him. Words aren't enough. Gotta find the mark my way. Folk won't believe you. They'd never listen to an outsider accusing one of their own. But you find the marked one, and I'll handle the rest. Gotta use my senses. Find the one marked by the woodland spirit. Oké. De hogy előtte meg le, úgy aztán, vagy mi? Raining again. Did Sven visit today? Grant me the strength and wisdom, ye gods. I've seen him looking at you. Pull that one in, Hilda. Don't let him get away. Nem? És ezt mondom. Something I've always wondered. What do you witchers do once there are no basilisks, leshens, or giants You've around? no respect for our customs. Not ye, nor that. Gran told me you blaspheme the gods. Hát, hozzá. Szóval se jelölte meg. Pedig elvittem volna. A roaring gale. You look wearied, white hair. Hol a tökönben van az, akit megjelölt? Grant me the strength and wisdom, ye gods. The Leshen's chosen the girl. Damn it. Lányt? Milyen lányt? Hol? Ő? És... Nem tudom, hogy lett meg, mert én nem láttam semmit különlegességet, de hát Istenem. Jaj, ezt a lányt! We'll go for some hooch. Hmm? Warm the innards. Feeling any better? Now here's a manly one. Not like you get from Hoppá. So, find out who's mates with the beast? It's not intentional. The marked individual has no idea. You don't know the elders like I do. Every last one of them codgers would surrender his mother to please the monster. And no point in mincing words. Said yourself, the monster's helper must die first. Mi a különbség? Meg kell szabadulnotok, meg számüzletekkel. Nálam a kettő az ugyanazt jelenti. If you want me to kill the Leshen, you gotta get rid of the marked one. Do you hear the Witcher, people? If we want to live, we gotta slaughter the elders. No mercy. Mi van? Nem kell megölni senkit. Never said the beast marked one of the elders. Who then? The woman you were talking to, Hilda. Kill the witch.
Hilda! But she's one of us. No mercy, Sven. We all heard you. Take her. Meg kell ölnünk? Thought you liked the girl. I did what I had to do. Your turn. Bazd meg! Mentsünk egyet. Leshen's territory begins here. Need to destroy all the totems before I find the beast. Pusztítani totemeket. Nem ezt akartam, de mindegy. Egy megvan. Izé? Hozé? Nem volt szó. És még egyet el kell pusztítanunk, és utána jön a... fa. Hú, vazzeg. Éj! Hát a karddal többen megyek, bazd meg. Mi van ez a hang? Biztos, hogy megkötalálom? Ez fájni fog. Mi az ég vindjen? Hú, bazd meg. Like that silver. A faszomnak kell ide a mi a tököm. Gyere papához. Hol vagy? Hol vagy? Ez nyers hús, ez nem az. Minek ide tűz, basszus? És semmibe itt lett a lovan. Ezért mennyit kapok? Ez már sebzett, basszus.
Valami ott jön. Ó, pánikjelző. Ja, ne oda csapjál! Úgy. Na, köszöntem. Húha, vannak bajok. Még visszamegyünk a kincsért, fiúk, lányok, a múltkor, ugye mit megcsináltunk küldetést, szerintem egy hét biztos eltelt. Hey! Hey! Look at this. Told you the Witcher had solved this. What happened? You rid us of the beast, we rid ourselves of its accomplices. Don't worry, our agreement stands. I earned your coin, you did. Ezek megöltek mindenkit, basszus. Peasant squabbles. Just not interested. Oh, wise words. You're not from here. You can't understand. What are you staring at, people? Justice has been served. Go to your homes. And you, Witcher, on your way. No monsters left round here. Most minek kössek bele? Hatalmat fizetett? Hát ezek a félfaszba mészárolták. A belső ügy. Itt elméletileg van valahogy egy utazó... Ja, pont mögöttem. Szedjük fel a pénzünket. Másodlagos küldött... Nem? Igen. Egy hét szerintem eltelt. Vagy még nem telt el? Ez szerintem még nem telt el, mert valahol itt volt a... Na mindegy. Akkor még nézni kéne valami más feladatot. Itt van ma jó a Miss Kellingen? Biztos, hogy van. Ott van egy tábla, amit még nem olvastunk. És a táblán ott biztos feladat is van. Igen. Hoppá! Olvasnám! Na, olvasd már ezt! Most ez az? 28-as szintű. Na! Mentsünk egyet. The sheep were dying. Whoa, what a song! Oh. Akkor még ezt megcsináljuk, fiúk, lányok. Oh, a Witcher. Hear about the dragon, I reckon. Tell me about this dragon.
What's it look like, for instance? You don't know? What kind of monster slayer are ye? It's got scales, wings, claws. A dragon's a dragon. You point gabbin. Just go kill it. For it makes more corpses. Előbb beszéljük ezt meg. Let's talk about the reward. See what you're offering for this dragon. Usually get that much for a necker. It's a lot, but then a dragon's a lot too. So be it. I accept. Witchers don't usually kill dragons, but I'll look into it. You said something about victims, right? 2 brothers, Askell and Nillis, went out to hunt. Turned into prey. Wounds so horrible. Even I went weak in the knees when they brought them in. And I've seen my share of bloody harm. Been on 32 raids, from Povus to the mountains of... Fascinating story, I'm sure, but I'm more interested in these wounds. Can you describe them? Look for yourself. Family's only now preparing the boy's funeral. Their corpses still lie in their home, at the village's northern end. But treat the bodies with respect, mind ye, as tradition demands. Jön a port. Well, well. Another come to gawk at the dragon's victims. Perhaps I should start charging for the pleasure. Perhaps. I wouldn't pay you, though. See enough corpses in my line of work. I'm a witcher. Here because I took the contract for that dragon of yours. Oh, forgive me. I didn't know. How can I help? Where were the bodies found? In the glade past the river. The lads, they like that place since they were tykes. Yeah, they go there to catch hares. Might not be easy for you, but I have to look at their injuries. At least you asked me permission, not like the others. If it'll help you kill the beast, fine, do as you will. That's everything for now. Thanks for your help. And I promise to avenge them. Claw marks, bite marks, but no fire damage. Interesting. Ha nem is volt ez messze, bazd meg. Egész érde. I was wrong about you, Witcher. Whoresomes flowering Nilfgaardian curs. Pretty weak dragon. Couldn't lift a cow. Just tore it up and left it here. Cow's blood. Might lead me to the lair. Szerintetek hol lesz? Nekem egy előérzetem. Jaj, nem ez kéne nekem. Úgy, oké. Okay. Ja, kéne a vicseljézzék. Van egy csanda gyanúm, hogy hol vagy. Bone shattered. Fell from high up. What has fun? A nest. A forktails looks like, but it's empty. No point waiting. Gotta rustle up some bait. Hozunk egy kecskét? Bocs, sietek.
with the dragon, or not? Found your dragon's nest, but I'll need bait to kill it. A sheep, for instance. Ah, I see. Gonna stuff it with sulfur. Another ally of the brave little shoemaker. No, I'll manage without sulfur. Just need a sheep, unseasoned. Fine. There's one I can give you. A bit mangy, but it'll do. Know how to get a sheep to move where you want? Gotta drive it like a sheepdog. Go at it from the left, it'll go right. Go at it from the right, it'll go... If dogs have figured it out, think I'll manage as well. Mi van? How do you call a sheep? Here, sheepy sheepy? Sheepy sheepy. Hey sheep, come here. We got us a fork-tailed hunt. Oh. Giddy up, sheep. Te de bányt a vírus Move volt. along. Ooh. Halló? Na. Nem. Bazd meg. Te de bányt. Haj, hol mész? Hé. Faszom. Bazd meg. Hol az a kecske? Ah, menjél már. Ennyi. Kutyi, kutyi! Nehogy visszamenj nekem, bazd meg! Menjél már! Meg kell toszni a kecskét, bazd meg! Úgy tovább! Menjél! Nem! Nem! Hé! Nekem van olyan izé, hogy ha az elmét befolyásolom, az tudom irányítani? Fel kell mélye. Pi. Jó van, így. Mit tud a Witcher bácsi? Yeah, kicsi. Pi. Jó vagyok. Ide. Hozzám. Finally. Hú, bazd meg. Ne ilyen gyorsan. Hú, bazd meg. Mi volt ez? Ennyi volt az így? Nem mész el! Milyen megdöglik? Szerintem megdöglik. Nem vagyok benne biztos. Ész még? You died for a good cause, sheep. Rest in peace. Jó, azt hiszem, hogy megvolt. És még eljött a kis bicska, és levágjuk a fejét. Úgy. És még a kecske is megvált. Nem kecske, bány, bocsi. Nem tudom, miért mondtam kecskét. Jövök! Juhi! Egészségedre! Meghút! So will you help with the dragon? Meghút! Solved your problem. And? That it? Tell me more. Did the dragon breathe fire? Spit venom? That was no dragon. It was a forked tail. Looks similar, but it's smaller, less dangerous. Less dangerous, you say? But your reward ought to be less as well. Listen, we agreed to a specific sum. Aye, for a dragon. If I'd known it was some forky tail, I'd have killed it myself. That's that. There's a monster. Up comes a witcher. Monster's gone.
Hogy bazd meg? Felét adta. Ezt nem lehetett volna megignizni? Kis köcsög. Hoppá. Jó, úgy nézem, nem volt más. Itt is van még tábla, amit nem néztünk meg. Az útból. I recognize your type a mile away. Remember last year? Dove on his horse flying right off that. Húha! How? Something I've always wondered. What do you witchers do? Jó, ez majd legközelebb, fiúk, lányok. És úgyis 2 órája játszunk. Sokat nem haladtunk. 4 küldetést talán csináltunk meg. Mennyi az idő? 6 lesz. Ezt még csináljuk meg. Ez hányas szintű feladat? Ó, 14-es! Ajjajjajjajjaj. Akkor ebből se lesz sok pénz. De mentsünk előbb. Jó napot, hogy vagyunk? Mind if I interrupt? Nay. My prayers are in vain anyways. Here you're having trouble with a curse. I am. Look, see it lying there. A horse head on the pole. That's... A nithing kind of curse. Seen this before. They're nothing to scoff at. Can bring misfortune, even death. Aye, and the name carved upon it is Tialva, my firstborn. Boy's feverish. Grows weaker by the day. I fear I'll bury him before the next moon. Tried to lift the curse myself, but no luck. I can help you, one of 2 ways. First, I can try to convince whoever put up the nithing to lift the curse themselves. Second, I can deflect the curse back on whoever cast it by writing their name on the shaft. Either way, need to know who's behind this. But I don't trouble no one. Don't know a soul who'd wish it upon me. Guess I gotta investigate. Nem lehetett volna simán fölírni a... Ja, persze, akkor is ki kell dejteni, hogy ki a faszom volt az. A nithing. A powerful curse. Name carved on the shaft. Tialva, son of Lothar. Igen, azt tudjuk. Itt érzékeny segítségek, kövesd a nyomot. Ki volt az? Hadd vágjam le. De azt még nem beszéltük, hogy mennyit fog fizetni. What is this? Woman's shawl. Distinctive pattern. Distinctive smell. Büdi. Látom. Bekábultunk? Vagy mi van? Bekábult szegény... Na, azért. Kövessük az illatot. Ki lesz az? Come closer, stranger. Hát te biztos, hogy nem. Too many scents. Can't follow my nose any further. Need to ask around about the shawl.
Faszom. És mindenkibe? Vagy? Na jó, akkor nem mindenkibe. Not ye, nor that witch Yennefer. Kérdezősköd. Hello, hello! Jó napot! Hey there. Szevasz! De nem kíván velem beszélni. Hello? Nem? Isten? Nem vagytok beszédesek. Ó, bazd meg. Kivel beszélgessek? A szó? Scan félhet. Nem? Hát, bazd meg. Na. Greetings. Ó. Azt hittem megvan. See ya. Fare thee well. Neked is. Sure, but now he just faffs about. Vele lehet suggesting beszélni? alliances. Hogy faszom migyene. Kérdezősködj a kendő tulajdonosán. Hát bazd meg, senkivel nem lehet beszélni. Veled? Just don't go pestering folk. Ne zaklasd a népeket. Hogy vigyen el a villám. Let's not get in the way of my axe. Greetings. Looking to buy? Ez is kereskedő, bazd meg. So long. Néked is. Ez is. Akkor ez se az lett. Come closer, Most mi van? stranger. Hogy kerültem ide ki? Lehet, hogy azért nem tudunk senkivel beszélni, mert éjjel van. Csak egy tipp. Ki az, aki éjjel beszélni kíván? Én is elküldeném máshol őket. Várjuk meg azt, hogy hajnal legyen. Na. Most már... What is it? Nem? What do you seek, traveler? Ne köpködjél! Don't know nothing. Nem tudok semmit. Mommy said you were a hero. Te? Pray a smile upon you. Beszédesek. Maybe we need Vigyelek magaddal? Hey there. Feeling any better? Aye? What's it you need? Any chance you know who wore this shawl? Of course. Yona, our herbalist, lives there, in that hut. Oh, she'll be pleased you found it for her. Yeah, real pleased. Én is. Melyik a kettő közül? Bocsi. Javas asszony. Te lennél az? Found your shawl near Lothar's house by the knithing you put up there. How did you know? Had a hunch. Thanks for confirming it. You know Tjalva's got one foot in the grave. Good. That bastard should never have been born. Me, I was to be Lothar's bride, but he cast me aside for that flounder. Getting his comeuppance now. Him and that whole ploughing family. Milyen hülyék az emberek, akkor is még, na, azok voltak. You'd kill a child out of jealousy? Are you serious? It is not jealousy, but dignity that matters here. 10 years we lived side by side. 10 years. I cooked for him, washed his breeches, shared my bed. And he abandoned me with nary a word. The whole village laughed. Stupid bint Yona let herself be had. No, I have not been had, nor have I forgot. Want you to lift the curse. I mean it. Fine, I'll do it. But I've my terms. Lothar's to renounce his son and come back to me. I'll be sure to tell him. But I think we both know what his answer will be.
és mit fog mondani? Én azt mondom, hogy szerintem azt fogja mondani, hogy írjuk fel az ő nevét. Ha ilyen szemét a csaj. You know who placed the knifing? Old friend of yours, Yona. I might have guessed. Jealous bitch! Can't stand to see others happy. So, will she lift the curse? Yeah, sure. All you gotta do is renounce your family and go back to her. Nay, never! My wife, my son, I'd strip them of honor. Condemn them to poverty. You've got to break the spell, Witcher. Let her die! Mit mondtam nektek? Legyen! Az ilyen nem érdemli meg. To be punished, but not this way. Fine, I'll do it. Thanks be to the gods. Don't bring the gods into it. This is between two human beings. Na nézzük. J-O-N-N-A. May it be quick and painless. So? Did it work? It did. Your son should recover soon. And Yona will die. Thanks, Witcher. 1,000 times over. My son's dearest of all to me. I couldn't abide it if he died. Your reward. Will you eat with us Mennyi before kapunk? moving on? 20-at? No. Not in the mood. 20. Uh, 60. Na, egész jó. Szellemi háromszögek, ugye? Vissza kell mennünk a faluba. És el kell mennünk egy másik faluba, ahol még nem voltunk, és van valami feladat. Hoppá. Nézzük, hol nem voltunk, mégis ott fogjuk abba hagyni. Itt van, itt ezt se néztük meg. Érdekes, hogy nem néztük meg. Na, úgy nézem, fősziget az szinte meg is van, majd meg lesz. Kis szigeteket megcsináltuk. Akkor Skellingenben mindjárt készül is minden. Itt van egyetlen egy tábla. Többit mind láttuk. Van valami feladat ott? Megvan. Ez valami feladat lesz. Van pecsét. Nem akarok játszani, bazd meg. Nem kell. Van más? Nincs? Ha nincs, akkor megyünk innen. Akkor visszamegyünk. Bocsi. Visszamegyünk. Akkor voltunk mindenhol. Visszamegyünk Novigradba. Pillanat. Itt is látunk minden táblát. Itt még nagyon nem voltunk. Itt is látunk minden táblát, banyek. Nem ezt akartam. Na nézzük még egyszer. Skellingen. Itt voltunk. Szerintem úgy az a map. Ja. Van ez így. Igen. Kifosztott falu. Sose jött nyoma a basszus. Akkor visszamegyünk ide.
Novigradba, fiúk, lányok. Aztán majd még ezt a helyet megnézzük. Egyszer. És akkor szerintem többség megvan, mert játszani nem kívánok kártyázni. Meg... mi van még? Van még egy-két feladat, de... annyira se érdekel. Akkor azt lehet mondani, hogy a Witchernek a többsége kész. Na nézzük. Menjünk ide. Happiness will come today. Itt van Zoltán. Zoltan? Get out. Nice talking to you, Tisztelt Zoltan. Zoltán. See you later. Jót beszéltünk. Bocsáss meg. Ott van Zoltán, itt meg a... Dandelion. És akkor itt mentünk egyet, fiúk, lányok. For heroic deeds, but the madam, well, you know, positively divine performance. You make a splendid mama. Köszi, hogy velem tartottatok. Főmenübe lépünk innen a játékból. Még egyszer biztos witcherezzünk, szerintem a héten. És akkor, ahogy láttátok, többnyilván feladatok megvannak. Kincskeresés, az néztük korábban, az nem egy nagy cucc, nem jött be. Sokkal jobb fegyvereket meg dolgokat lehet venni készen. Játszani nem kívánok kártyázni. Szóval nagyja az megvan. További szép napot, estét, majd legközelebb találkozunk. Sziasztok! I made it to Forbes. Mama, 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 I made it to Forbes.